alsósarok nyílt a soproni vasútállomáson. Erről a Gyesev szóvivője beszélt. Rázó László a Közmédiának elmondta, a kezdeményezés még 2022-ben a vasút felújításakor egy helyi könyvkereskedéstől jött. Hozzátette, a kihelyezett polcokon lévő köteteket nem csak helyben várakozás közben lehet olvasni, hanem magunkkal is vihetjük az útra. Hangsúlyozta, a kínálatról elsősorban az ötletgazda gondoskodik, de bárki más is hozhat könyveket a polcokra. Ezek vándorkötetek. Pont az a lényege, hogy bárki, aki erre jár, az leülhet és olvashat, elviheti, bárki hozhat könyvet, és egyébként van még egy fontos adalék, kötöttünk egy együttműködési megállapodást a Soproni Széchenyi István városi könyvtárral, és ők is vállalták, hogy hoznak a könyves polcainkra könyveket. Című műsor múlt heti adásából, ahol ugyancsak ez volt a téma. 2016. decemberétől jöttem nyugdíjba. Az elején nagyon élveztem a semmittevést, de egy idő után rájöttem, hogy ez nem az én világom. 40 éven keresztül testnevelést tanítottam, edzéseket tartottam, gyerekeket neveltem. Valami hasznos munkát szerettem volna. Találkoztam beszélgető hálózat felhívásán. Nagyon szimpatikus volt, mert ugye azt kérték tőlünk, hogy heti egy alkalommal beszélgetést vállaljunk egy magányos idős emberrel. Elvégeztem ezt a 4x4 órás tanfolyamot. Első alkalommal a ESZIN keresztül egy gondozó nővel mentem el én is a látogatott lakására, Teri nénihez, és nagyon-nagyon szimpatikus volt már az első találkozáskor is, de az ő biztonsága kedvéért kérte tőlem, hogy a legközelebbi alkalommal hadd mutassa be a lányát. És akkor a lányával is megismerkedtem, és rám merték bízni az édesanyát. Úgyhogy utána hetente rendszerességgel jártam hozzá. Ez egy olyan, hogy gyalog tudjuk elkísérni a gyerekeket néhány begyűjtő pontról, hogy lehetőleg megtanulják azt, hogy jó együtt gyalogolni, kicsit beszélgetni, kicsit összejönni a többiekkel, meg ne autóval menjenek iskolába. Igen, már be is gyűjtöttünk pár gyereket. Mit lát a szülőkön? Mennyire tetszik nekik ez a kezdeményezés? Szerintem örülnek annak, hogy egy-két nap levesszük a vállukról azt a gondot, hogy valahogy eljusson a gyerek az iskolába. Nyugdíjas vagyok, nincsen unokám, van szabadidőm. Szemtanúja lehetett annak a mosolygós gyereknek az arcán az a fény, az az öröm, hogy mesét olvas egy néni, bár a doktornő szólt nekem, hogy ez a kisfiú nem beszél. Hát teljesen elmesélte, milyen filmet szeret, milyen jele az oviba, hát tüneményes volt, megszólalt. Hát ezért már érdemes volt ma idejönni. 5 mesekönyvvel jövök, nekik kell dönteniük, hogy mit szeretnének. Olvastam már olyan gyerekeknél is, ahol nem voltak szülők. Akkor a mese mellett többet beszélgetünk, egy picit társalgás, egy kapcsolatteremtés fontos, különösen anya vagy apa hiánya esetén. Megkedveli az ember 1-2 óra alatt ezeket a gyerekeket is, közel kerülnek a lelkedhez. Ebbe a kisfiúba lógott a cső, folyt az infúzió. Az előbb hallottam kegyetlenül sírni, mikor megérkeztem egy másik kisbabát. Tényleg nehéz megélni ezeket a pillanatokat, de arra gondolsz, hogy azért van itt, mert meggyógyítják, és ezzel, hogy itt vagyok, elfelejti, hogy lóg benne a cső, és folyik bele az infúzió. Ha már csak ezt segítem, már ezért is megérte eljönni. Telefonszám